Nagy szeretettel üdvözöljük nézőinket a Cosmo Consult őszi podcast sorozatának mai állomásán, ahol az üzleti hírszerzésről, avagy a BI szerepéről az üzletvitelben témakörről fogunk beszélgetni. Jó magam, Angyal Róbert vagyok, és többek között az ezzel foglalkozó üzletágat vezetem. Az eddigi munkásságom során azt láttam, hogy nagyon kevés cég az, aki ott tart ezen a területen, ahol szerintem tartania kellene, és én meg nem nagyon tudom elképzelni már a cég vezetését egy jó BI megoldás nélkül, és ezért is gondoltuk azt, hogy erről a témáról nekünk beszélni kell. Beszélgető társam a mai napon Edelényi Márton kollégám lesz, aki egyébként a témának a szakértője, de nem is szeretnék róla túl sokat mondani, inkább megkérlek, Marci, hogy mutatkozz be röviden egy pár szóban. Köszönöm, Robi. Szeretettel üdvözlöm én is a nézőket. Nagyon örülök neki, hogy a podcast sorozatnak részévé vált ez a téma is, az adatalapú döntések nagyon fontosak, úgy gondolom. Ahogy Robi említette, Edelényi Mártonnak hívnak, a Cosmo csoporton belül a magyarországi részlegben egy 5 fős csapatnak vagyok a vezetője, akik elsősorban magyarországi ügyfelekkel foglalkoznak BI területen, a magyar operációnak a működését támogatjuk riportokkal, illetve én a group szintű riportokon is dolgozom, úgyhogy ez szerintem egy nagyon izgalmas téma, és izgalmasat fogunk veled tudni beszélgetni a mai nap során. Én is ebben bízom, köszönöm, Marci. Az első, rögtön van egy kérdésem, de ennek a felvezetője kapcsán picit mesélnék én is, hogy honnan ered nekem is a vonzalmam igazából a BI-hoz. Mindig is szerettem az Excel-lel bíbelődni, és nagyon korán úgy gondoltam, hogy szuper Excel mágus vagyok, ami az átlag felhasználókhoz képest így is volt, aztán találkoztam a Power Pivot kimutatásokkal, és az már úgy tűnt, hogy az már a fellegek, és amikor dolgoztam a Microsoftnál, akkor kerültem kapcsolatba az Excelnek további funkcióival, aztán pedig a BI-jal, de meséld el, hogy te hogy találkoztál először a BI-jal, vagy mi fűződik neked hozzá? Én alapvetően az egyetemi tanulmányaim során kezdtem el ismerkedni. Én inkább úgy mondanám, hogy adatelemzéssel, mert akkoriban lehet, hogy kicsit másabb volt a szóhasználat, vagy kevésbé volt ennyire elterjedt a BI, mint szó, mint Business Intelligence. Szóval az egyetemen kezdtem el foglalkozni ezzel a területtel, utána főként komolyabb adatelemzésekkel foglalkoztunk, összefüggéseknek a felderítésével, megtalálásával, egyfajta előrejelzéssel, és utána folytam bele egy autóipari vállalatnál egy gyártási üzleti intelligencia rendszer fejlesztése kapcsán ezekbe a területekbe. Az Excel itt is kapott szerepet, de mint megjelenítő réteg. Ennél a cégnél volt egy komoly adattárház és alapkocka alatta, ami kiszolgálta ezt az Excel megoldást. Hogyha már ez így felmerül, talán egy picit gondolkodhatunk abba is, hogy mondjuk ha a mai életünket nézzük a piacon, akkor mi igaz, tehát nem csak te vagy az, aki szerintem alapvetően Excel-lel vagy Excel segítségével végez riportolást, és használja az élete során. Szerintem ez egyébként egy nagyon jó lehetőség, nagyon jó funkciókkal rendelkezik, viszont vannak korlátai, vannak hátrányai. Nyilván ez lehet, hogy egy picit kisarkított dolog, hogy ezzel kezdem, de még egyszer hangsúlyoznám, nagyon jó az Excel, mint eszköz. A hátrányai viszont szemmel láthatóak, különösen akkor, hogyha mondjuk manuálisan szedjük össze hozzá az adatokat, nem használjuk mondjuk azokat a funkciókat, amivel közvetlenül mondjuk adatforráshoz tudunk kapcsolódni. Kérdés lehet az, hogyan osztjuk meg ezeket az adatokat más felhasználókkal, mi az, amit szeretnénk esetleg elrejteni, vagy akkor abból különböző riportokat hozzunk el létre
vagy úgy is fogalmazhatnék, hogy Excel láncolatokat, amik magával hordoznak különböző plusz problémákat a háttérbe, úgyhogy nem biztos, hogy ez a leghatékonyabb módszer, illetve hogyha manuálisan szedjük ki az adatokat, akkor ez rengeteg időt igényel, és azt gondolom, hogy ez a mai gyors, dinamikus gazdasági környezetben ez a szükséges manualitás, ez nem biztos, hogy belefér, ezért van szükségünk valami más megoldásra. Szerintem ezt még majd térjünk vissza erre, mert szerintem sokakat érdekel, hogy hol van az Excel határa, de még mielőtt ebbe és belemennénk így mélyebben a témába, légy szíves, meséld el, hogy te mit értesz BI alatt, mert már rögtön kijavítottál, hogy te inkább azt mondod, hogy ez egy adat elemzés? Mondhatjuk, igen, mondhatjuk. Én hát, hogyha a saját szavaimmal kellene így összefoglalni, vagy definiálni, hogy mit értek BI alatt, akkor azt mondanám, hogy mindenképpen valamilyen olyan eszköz, vagy eszközhalmazt értek bele, tehát nem csak magát a report megjelenítést, ami támogat minket abban, hogy adatalapú döntéseket tudjunk hozni. Ez magában foglalja azt is, hogy manuális beavatkozás nélkül tudunk adatokat ebbe beletenni, belehelyezni. Magában foglalja azt is, hogy nagyon könnyen tudunk nézőpontot váltani, tehát különböző dimenziók mentén vizsgálni az adatainkat. És magában foglalja azt is, hogyha úgy érezzük szükségét, akkor mondjuk agregált információkat, jellemzőket lássunk, viszont hogyha szükséges, akkor le tudjunk fúrni az adatoknak a mélyére. Talán mondok egy-két példát, hogy könnyebben tudjam ezt szemléltetni. Ugye nézhetünk egy dátumhierarchiát, ahol éves adatokból le tudunk menni negyedéves, havi, napi adatokra, vagy mondjuk egy földrajzi régió lehet egy könnyen érthető, vagy egy termékhierarchia, amiben vannak csoportok, és azon belül alcsoportok, és maga a termék, ezekbe le tudunk fúrni, és tudjuk ezeket számlélni és használni. Alapvetően én ezt a teljes eszközhalmazt értem BI alatt, a jogosultság kezeléssel és a megosztási lehetőséggel együttvéve. Aha. Jó, köszi szépen. Igazából jöttek a gondolatok, amikor meséltél, mert a munkásságom alatt tényleg belefutottam olyanba, hogy volt, ahol nagyon egyszerűen akkor még nem is Power BI-ja, hanem tényleg Excel-lel, viszont egy úgymond a fejlett funkcióival már a céges adatbázisból én is kihaláztam adatokat, és akkor pikpak összekattingattam pár kimutatást, egy ilyen kvázi normál görbét az ügyfelek árbevételére, hogy kijött rögtön az, hogy kik azok az ügyfelek, aki hozza mondjuk az árbevétel, nem tudom, 80%-át, ugye az ügyfelek 20%-a Pareto elv alapján, hogy ez abszolút igaz volt ott is, és vittem a tulajdonos elé, és látszott, hogy neki ez új információ volt. Tehát, hogy valójában nagyon sok cég szerintem egy picit vakon repül. Viszi a lendület, jön az árbevétel, nem probléma, nem is kell ezzel foglalkozni, vagy túl sok idő és energia lenne ilyen információkat kinyerni BI megoldás nélkül, hiszen azért ez egy szakma, de erről fogsz beszélni, mert meg kell értenünk, hogy milyen adatokkal dolgozunk, és hogy lehet abból olyan adatokat, olyan információt vizualizálni, ami tényleg értéket képvisel, de meg tudnád mondani, hogy milyen értéket képvisel. Van esetleg példád, akár egy ügyfélnél egy ilyen aha élmény, egy üzleti döntéshozónál, hogy tényleg egy kimutatással, vagy egy jó riporttal olyan információkhoz jutott, ami neki a döntését úgy tudta befolyásolni, ami akár millió forintokban is mérhető. Nem tudom, van-e ilyen? Ilyen konkrét példát azért nem szeretnék most említeni, de azt gondolom, hogy nagyon sok értéket tudunk kinyerni. Tehát, ahogy említett, hogyha nem használjuk ezeket az eszközöket, lehet nem is tudjuk, hogy milyen lehetőségeket puskázunk el, lehetőségeket, vagy éppen veszélyeket, hiszen nem csak a lehetőségeket tudja ez számunkra prezentálni, illetve az, hogy magát a piacot is ismernünk kell. Enélkül mondjuk egy cégvezető azt gondolom nehezen tudja pozícionálni a vállalatát, és
nehezen tud mondjuk megfelelő stratégiát, megfelelő víziót, vagy releváns, reális célokat megfogalmazni az ember számára, és aztán ezeket a célokat utána nyilván mérni is kell, és a teljesítményeket értékelni ezek az eszközök nélkül. Ez ebbe a gyors, dinamikus világban én azt gondolom, hogy nem lehetséges. Újabb kérdések jönnek, ahogy beszélgetünk. Neked, mint szakértőnek, illetve a csapatban dolgozó tanácsadónak, gondolom a maga technológia az igazából, annak a tudása az nyilván birtokotokban van, de mégis mi a kihívás? Mert ugye, ha egy olyan iparággal kell foglalkozni, amelyikkel még nem foglalkoztatok, akkor ezt hogyan közelítitek meg? Tényleg mi a kihívás? Tehát, hogy hogyan vizualizáljunk a technológiát, hogy használjuk, vagy inkább megismerni az iparágat? Vagy egyáltalán hogy szokott ez menni gyakorlatban? Én nyilván azt gondolom, hogy az alapvető folyamatokat, ahogy működnek a vállalatok, azokat egy bizonyos szintig már ismerjük, tehát talán nem ez a legnagyobb kihívás, hanem az, hogy azokat a specialitásokat megismerjük, ami a vállalatot egyedivé teszi. Egyrészt. Másrészt, ha mondjuk egy ilyen bevezetésre gondolunk, akkor sok esetben ugye a gondolatnak az átformálása, vagy mondjuk ezeknek az eszközöknek az adaptációja, ami nehéz lehet, mert nehézség szempontjából egy olyan példa jut eszembe, kialakíthatunk egy nagyon jó riportot, ami megfelel mondjuk ennek a szokásos ilyen 330-300-as szabálynak, van egy ilyen szabályrendszer, tök jól megfelel neki, viszont az első kérdés az ügyfélnek az, hogy hol van az a gomb, amivel kiexportálhatom az adatokat Excelbe, és ez azt gondolom, ezen nem területen dolgozó embereknek a kedvenc kérdése, amit meg szokott kapni, hogy olyan tehetjük ki az adatokat Excelbe, és ez nem baj, mert valamiért szüksége van rá, viszont inkább a gondolatait kéne átformálni olyanra, hogy használja ezeket az eszközöket. Nagyon jól be lehet ágyazni ezeket a riportokat most már bármilyen környezetbe gondolhatunk, akár egy prezentációra, PowerPointba, vagy akár egy vállalatirányítási rendszerbe, egy ügyviteli rendszerbe, ahol mondjuk egy kontextust át tudunk venni a rendszertől, és az oda releváns adatokkal tudjuk megjeleníteni a riportot. Gondolok egy olyanra, hogy mondjuk egy ügyfél kartonon áll a felhasználó, és a hozzá tartozó információkkal el tudjuk látni, milyen termékeket vásárol tőlünk rendszerint, esetleg milyen kintlévőségei vannak, milyen nyitott megrendelései vannak felénk, úgyhogy nagyon sok információt, és egyből azonnal oda tudjuk ezt tenni. Fel szoktad tenni azt a kérdést, hogy miért szeretnék kiexportálni Excelbe Igen. Mi szokott lenni a válasz? Mert szeretnénk még tovább elemezni mondjuk a dolgokat, vagy szeretnénk átalakítani. Ugye ez azt gondolom, egy sikeres bevezetésnél, hogyha jól definiált mutatóink vannak, és nagyon jó modellünk van, tegyük fel, akkor ezek nem szükséges lépések. Tehát akkor lesz jó szerintem egy ilyen üzleti intelligencia alkalmazásrendszer, hogyha nincs szükség arra, hogy ténylegesen kitegyük Excelbe. Nyilván ehhez az is kell, hogy megbízzanak a felhasználók abba, amit ott látnak, és egyértelmű legyen az számukra, hogy amit ott látnak, az hogyan áll elő, és hogyan kalkulálódik, most leegyszerűsítve. Hát illetve, ha jól gondolom, szintén ugye a felhasználói tapasztalat, tehát, hogy a riportot megépíteni az egy tudás, de valójában azt használni is kell tudni, meg mondjuk ugye mi Power BI-jal dolgozunk, a Power BI-t is bizonyos szinten meg kell tanulni a felhasználóknak, hogy tudják azt, hogy hogyan tudnak mondjuk az adatokba lefúrni, és valóban egyébként én is azt gondolom, hogy ha egy BI rendszer jól van felépítve, akkor ott már ne akarjunk exportálni Excelbe adatokat. Igen, és ugye még bocs, hogy belevágok a szabadba, de talán az is egy picit át kell, hogy formálja az embereknek a fejét, hogy
milyen lehetőségeink vannak, ugye mondjuk egy Power BI-jal például, hogy ezek interaktívak lehetnek, ezek a vizualizációk, ezek hathatnak egymásra, vagy akár pont, hogy nem hatnak. Ezekkel nagyon jól lehet játszani, és ez is aláhúzza azt, hogy egy picit a megszokottól el kell térni akkor, hogyha valaki egy ilyen rendszerbe gondolkozik, mert mondjuk lehet, hogy éppen egy Excel táblázatba egy hozzátartozó, értsétek jól, de egy vizualizációval úgy gondolja, hogy ez megfelelően kezelhető, de vannak más lehetőségek is. Most egy nagyon egyszerű példát, ha veszünk, van egy 4 állapotú szűrőnk, amihez mondjuk mennyiségek vagy darabszámok tartoznak. Ugye ezeket be tudod tenni egy legördülő menübe is, és ez mondjuk számodra nem biztos, hogy ad információt, de akár építhetsz egy olyan vizualizációt, ami egy területet reprezentál, ugye a mennyiségek szerint, tehát akkora területet foglal el az adott státusz, amekkora mennyiséget képvisel a teljes populációból, és ez már is ad neked egy plusz információt például. Kár, hogy ezeket most itt nem tudjuk megnézni, de erre is lehet sort keríteni. Említetted ezt a 330-as szabályt, ez micsoda? Ez azt jelenti, hogy akkor jó mondjuk egy ilyen report, hogyha megnyitod, és 3 másodperc alatt mondjuk a kérdésedre választ tudsz kapni. Például, hogy áll a havi értékesítés, és ez jónak számít-e. Tehát nem kell keresned mondjuk azt a vizuális elemet, ami ezt számodra definiálja, hanem ott van mondjuk egy bal felső sarokba zölddel vagy pirossal jelölve, vagy esetleg sárgával, hogyha ez értelmezhető, ami mutatja számodra, hogy mi a helyzet. Ugye a 30 másodperc a következő lépcsőfok, amikor el tudsz menni mondjuk kicsit a részletek felé beleszűrni, és elmenni a részletesebb infók felé, és van a 300 másodperc, ami pedig arra szolgál, hogy ebből már olyan információkat össze tudjál szedni, amiből aztán mondjuk döntést vagy cselekvést tudsz indítani. Ez jól hangzik, hogy 333 másodperc alatt akkor ilyen információkhoz jussunk. Említetted azt is, hogy ha jól van összerakva, vagy jól van felépítve egy BI rendszer, mennyire igaz az, hogy kvázi a tervezés során mindenre is sikerül gondolni, vagy ezt is úgy kell elképzelni, nem is tudom, mi a jó példa, én mindig a házépítést szoktam mondani, de vagy az sosincs kész, ugye? Egy jó ház az sosincs kész, mert mindig az ember kitalál még valamit. A BI is ilyen, vagy tényleg olyan, hogy specifikálunk, megálmodjuk, és akkor az onnantól működik, és nem nyúlunk hozzá? Nagyon, nagyon olyan szerintem, aminél azt mondhatjuk, hogy menet közben jön meg az étvágy, és jönnek a plusz gondolatok, hogy ez milyen jó, és mi lenne, hogyha mondjuk egy másik területet is megnéznénk, mert ott is mondjuk választ tud adni számunkra fontos kérdésekre, úgyhogy inkább ez a jellemző. Emellett viszont mindenképpen trend az is, hogy mondjuk egyre inkább az elvárás mondjuk az ügyfelek részéről, hogy minél gyorsabban, minél egyszerűbben be tudjunk akár üzemeltetni egy ilyen környezetet, ami egy nagyon jó alapot tud biztosítani számukra, és utána pedig ezt lehet testre szabni, és lehet beletenni plusz gondolatokat ebbe a rendszerbe. Fölírtam egyébként magamnak pár kérdést, amit mindenképpen fel szeretnék tenni, és az egyik ilyen, hogy amióta te foglalkozol úgymond az adathalászattal, vagy ezzel a szakággal, szakterülettel, hol fejlődött maga a BI? Ugye én itt mondtam az elején, hogy az elején az Excel, meg egyebek, de aztán belekerültem ilyen Power Query, meg Power Pivot, aztán utána jött a BI, tehát hogy hova ered, erről tudsz mesélni egy kicsit? Igen, ez az emléked, ez talán ilyen 2000-es évek környékére tehető, mert akkoriban jelent meg ez
az egyszerűbben használható BI-os eszközök, vagy BI-os toolok. Ugye a Power BI maga is azokból az Excel-es feature-ökből, amiket említettél, fejlődött ki, mint a Power Query, Power View, Power Pivot például, de ugyanúgy van mondjuk egy átfúrási, egy drill-through funkció az Excelben is. De maga ez a fogalom, hogy üzleti intelligencia, vagy hírszerzés, ez már az 1800-as évek közepén megjelent egy könyvbe, ahol, ha jól emlékszem, egy bankár gyűjtött adatokat az ügyfeleiről, és ezzel szerzett versenyelőnyt a konkurenciáival szemben. Tehát ennek az időpontra tehető maga ennek a szó összetételnek a használata, amit aztán később az IBM-nek egy mérnöke használta egy publikációjában, ahol ha jól tudom, a merevlemezeknek a bevezetéséről, technológiájáról értekezett is arról, hogy ez mennyire hasznos arra, hogy ezeket a hírszerzési adatokat tudjuk tárolni, mert most már lehetővé teszi ez a technológia azt, hogy tudjuk hasznosítani, és maga, mint fogalom egyébként, mint gyűjtőfogalom, Howard Dressner, aki a Gartnerhez kapcsolható, ez az 1990-es évek környékén használta, és onnantól használjuk inkább ezt a hírszerzésnyi definíciót, vagy fogalmat ehhez kapcsolódóan. Technológiai szempontból, mert lehet, hogy erre utalta. Bámulok a felkészültségeden tényleg, igen, de én a technológiára gondoltam, jó, de nagyon izgalmas voltam. Igen, nem megyek bele ebbe jobban, mert lehet, hogy nem is jönnék ki jól belőle. Nyilván a technológiai szempontból ez, aki tanult mondjuk relációs adatbázis kezelést, akkor ez a kódnak az elméletétől indul, ahol ő beszélt először tábláról, oszlopokról, sorokról, rekordokról. Ugye ebből lett aztán utána az adattárház, meg az alapkocka, ahol bejöttek azok a fogalmak, hogy össze tudjunk kapcsolni különböző rendszereket, hogy le tudjunk fúrni adatokra, ki tudjunk venni szeleteket ezekből a kockákból, ez a slice and dice például, vagy át tudjunk fúrni más ilyen kockákba, és ahogy az előbb említettem, ez a 2000-es évek környékén jelentek meg azok az egyszerűsített eszközök, amik lehetővé teszik már azt, hogy ez ne csak nagy vállalatoknak a játéktere legyen a világunkban. Hol tartunk most? Most ott tartunk, hogy mint minden informatikához kapcsolódó területen, sőt nem csak informatikához kapcsolódó területen, ugye a mesterséges intelligencia ide is begyűrűzött, tehát sok olyan lehetőség vagy funkció van, ami támogatja ezeknek a rendszereknek a létrehozását, használatát, hatékonyságát. Most mondok egy példát, ugye a természetes nyelvvel itt is fel tudunk tenni kérdéseket ezekre a riportokra vonatkoztatva, olyan szempontból is, hogy megkérhetjük a mesterséges intelligenciát, hogy építsen számunkra akár egy riportot, főbb kérdéseket feltéve, vagy gondolhatunk olyanra is, hogy mondjuk egy elkészült adatmodellre feltehetünk kérdéseket, és kaphatunk választ, mondjuk. Te próbáltad már ezeket a funkciókat, vagy? Az ilyen automatikus riportépítési funkciót azt próbáltam már, igen, illetve fejlesztői oldalról van olyan lehetőség, hogy a lekérdező nyelvbe implementálható kódra is tud javaslatot adni, ezt is kipróbáltam például. Mi volt a tapasztalat? Abban az időben egy picit még nehezen ment, mert régióra korlátozva volt ez. Egy kis trükközéssel megoldható volt a dolog, de abban a pontban még inkább azt mondtam volna, hogy fejlesztésre szorulhat, de mindenképpen egy segítséget vagy egy mankót tud adni. Én azt gondolom, most egy-két hónapja nem néztem ezt, ez nagyon dinamikusan fejlődik, úgyhogy érdemes rá figyelni és hangsúlyt rakni.
Jól De hangzik. ha az AI-t leveszem, és válaszoljak egy kicsit arra a kérdésedre is, hogy mire használjuk mondjuk manapság még a BI-t, ugye leíró összegző infóra, amire alapvetően talán mindenki gondolhat, amikor a múltból jutunk információhoz, és következtethetünk a jövőre, hogy mi fog történni, vagy milyen trendek vannak. Van ennek egy fokozata, amikor előrejelzésekről beszélünk, és van egy olyan fokozata, ami az ilyen mi van, ha típusú perspektívákat tudja elénk tárni. Tehát, hogyha különböző döntéseket hozok, akkor mi következhet be. Egy példát erre, ha megengedsz, akkor mondok. Nyilván mondjuk egy termelővállalatnál, ahol egy áramfelhasználás költség tekintetében egy fontos tényező, például megvizsgálhatja azt, hogyha a termelését máshol ütemezi, akkor mondjuk a termelési költségei mondjuk áramfogyasztás szempontjából hogyan változnak. Ha ehhez hozzáteszi mondjuk a bérköltségeket is, akkor már még teljesebb képet kaphat arról, hogy mondjuk érdemes ebbe az irányba gondolkozni, vagy sem. Eszembe jutott egy mondjuk úgy, hogy történet, de valójában egy megtörtént eset egy cégnél, akkor nem az AI volt az asztalon, hanem az IoT-s eszközök, és emlékszem rá, valami olyasmi volt a sztori, hogy elkezdték mérni ott is a gépeknek az áramfogyasztását, és hozzávették ugye a termelést, meg a munkaidő, meg ki mit csinál. Kiderült, hogy sokkal többet mennek a gépek, mint amennyit az emberek termelnek. És így derült fény arra, hogy valami csalás van a termelésben. Mondhatnánk, hogy fusiznak a kollégák. Ez megint egy olyan példa, ahol mondjuk nem kevés pénzről beszélünk egy vezetőnél, hogy feltárja, hogy hol lehet esetleg spórolni, vagy hol lehet még pénzt keresni. Igen, de ez annyit hagy tegyek hozzá, hogy autóiparban, ahogy említettem, dolgoztam, tehát lehetnek ennek technológiai oka is. Ez is mutatja azt, hogy ezek a környezetek segíthetnek nekünk döntéseket, adatalapú döntéseket hozni, de nyilván mondjuk egy terület abszolút teljes ismerete is szükséges ahhoz, hogy jó döntéseket hozzunk, csak megalapozottabb döntéseket tudunk hozni. Említetted az alapkockát. Nem vagyok benne biztos, hogy minden hallgatónk, nézőnk tudja, hogy miről beszélgetünk. El tudod mondani röviden, hogy mi is az alapkocka, vagy hogy kell elképzelni, vagy miért van erre szükség, ez tényleg így micsoda? Igen, ez napjainkban is egy erősen használt fogalom, ez egy ilyen multidimenziós adatelemzésként is definiált. Ez tulajdonképpen egy ilyen, mondhatjuk azt, hogy egy logikai réteg az adatainkon felül, ami hatékony elemzést tesz számunkra lehetővé. Azért hívják kockának alapvetően, mert a kocka élei azokat dimenzióknak tudjuk értelmezni, tehát mondjuk ha veszünk egy kockát, ugye az 3 dimenziós, az egyik éle az lehet mondjuk az idő, a másik mondjuk a termék, a harmadik meg mondjuk a földrajzi régió. És akkor ez kisebb ilyen alkockákat tud reprezentálni. Ha még mellé vesszük azt, hogy ezek az élek vagy dimenziók, ezek hierarchikusan felépítettek, mint a dátum, akkor pedig még kisebb kockákba tudunk gondolkozni. Úgyhogy ezért lett ez az alapkocka terminológia használatba véve, talán már így könnyebben érthető a dolog. Nyilván ezek a rendszerek több dimenziót is tudnak, nem csak 3-at, az emberi agy viszont már 3 fölött azért nehezebben boldogul, azt gondolom. Igen, mert nem lehet elképzelni, de a kockát még el lehet képzelni. Igen. Az elején beszéltünk arról, hogy Excel versus Power BI vagy BI megoldások. Mondtam, hogy mindenképpen erről is beszéljünk majd, úgyhogy szerintem most talán eljött az ideje, mert itt az alapkocka egyéb témaköröket nem belemenve nagyon technikailag, de hogy a felhasználók megértsék, hogy hol van vége az Excelnek, vagy a te megfogalmazásodban szerinted mire való az Excel, és mi a helyes használata
BI megoldásunknak. Ha most BI szemmel nézem, akkor az Excel, és szeretnék Excel-t használni, akkor én azt gondolom, hogy egy megjelenítő eszköznek, vagy megjelenítő felületnek tudjuk használni mindenképp. Illetve bizonyos esetekben adatrögzítése is nagyon jó, csak ugye ott az a szabadság, amit az Excel tud számunkra biztosítani, az problémákat okoz. Gondolok itt arra, hogy mondjuk oszlopokat könnyedén be tud szúrni mondjuk egy felhasználó, és ha erre építünk logikát, akkor ez problémás lehet. Ez különösen érezheti az, aki mondjuk ilyen Excelekbe tárolt adatokból állít össze riportokat, mert hogyha oda valaki beszúr valamit, akkor lehet, hogy a logikája az megborul. Tehát elsősorban én az ilyen manuális adatrögzítésekre, esetleg tervadatoknak a rögzítésére javasolnám a használatát, hogyha mondjuk BI tekintetében beszélünk, vagy mondjuk egy eredménykimutatásnak a leképezésére, vagy definíciójára, mert ahogy említettem, nem tudunk könnyen manuális munkát kivenni, ha csak és kizárólag Excel-t használunk. Ez alatt azt értem, hogy adattal nem tudjuk jól megtölteni, nem tudjuk könnyen és jól megosztani, és nem tudunk jól hozzáféréseket korlátozni, akkor, hogyha csak Excel-t használunk. Ezzel szemben mondjuk a BI ez biztosítja számunkra, mondjuk a Microsoftos technológiával foglalkozunk, mondjuk a Power BI-nak a felhőszolgáltatását veszem alapul, ott ez egy jól kiforrott, jól működő megoldás. Nem csak olyan szinten tudunk elrejteni dolgokat, hogy kivel milyen riportot osztunk meg, hanem az adatmodell mentén, tehát hogyha veszünk mondjuk egy termék hierarchiát, akkor bizonyos emberek csak a hierarchiának mondjuk akár csak egy részét láthatják. Vagy mondjuk egy eredménykimutatást veszünk, akkor itt is gondolhatunk ilyen példákra, hogy valaki mondjuk csak a bevétel információhoz férhet hozzá. Ezekre van példa. Ezeket az Excel-en nagyon nehéz. Hogy a jogosultságokat lehessen kezelni. Ha szintisztán Excel-t használunk, akkor ez praktikusan szerintem lehetetlen. És ha már ugye megint csak jönnek a gondolatok, mi az ideális felépített, hogy egy jól, mondjuk egy cégvezető vagyok, akkor semmink nincs, csak Excelünk. Mit javasolnál, vagy hogyan érdemes felépíteni egy jó BI rendszert? Hogy lesz nekem olyan információm, hogy a megfelelő döntéseket meg tudjam hozni? Én ilyen esetekben azt szoktam javasolni, hogy azokat a kulcskérdéseket, amik mondjuk a fejedben vannak, mint cégvezető, azokat beszéljük át. Beszéljük azt át, hogy ezeknek a megválaszolásához mondjuk forrásrendszer szinten minden rendelkezésre áll. És lehet nagyon jó BI rendszered, ha a forrásrendszereid nincsenek rendben, ha a forrásrendszerben nem olyan szinten történnek az adatoknak a rögzítés, akkor nem tudunk válaszolni a kérdéseidre, mert nincsenek meg hozzá az adatok. Tehát ez az első lépés, azt gondolom, amit meg kell tenni. Ha nagyobb céged van, akkor mindenképpen azt javasolnám, hogy különböző területekre szeparáljuk a céget, tehát mondjuk pénzügy, sales, marketing például, és ezekhez különböző felelősöket kell találni. Fontos kérdés az, hogy mondjuk a mesteradatokat, vagy master data-t, azt hogyan tudjuk kezelni, hogyha heterogén rendszereink vannak, akár még ha interfészelnek is egymással, mondjuk például egy termék, az lehet, hogy megjelenik egy CRM rendszerben, meg megjelenik a vállalatirányítási rendszerbe is, honnan vegyük, vagy egy jó példa az ügyfél adat, hiszen számlázáshoz kell, ERP-ba biztos, hogy bent van, a szélszes kollégák rögzítik a CRM rendszerbe az információkat, honnan vegyük ezeket, melyik
reális, és ez egyébként rámutathat arra is, hogy nem is biztos, hogy minden információt interfészelni kell ezen rendszerek között, mert riportokkal össze lehet kötni egyébként. Akkor ha ez egy mondjuk teljesen zöldmezős történet, akkor szükségünk van, jól értettem a szavaidból, hogy azért az az ideális, ha van egy adatbázis mögötte, tehát egy vállalatirányítási rendszer, amiben a működéssel be tudnak kerülni az adatok, vagy akár egy CRM rendszer. Így van, egy nagyon jó alaprendszer, az minden esetben kell. Tehát ha Excelbe rögzítjük ezeket az információkat, az is működhet, de az tipikusan azért problémás szokott lenni, vagy problémás lesz. És van olyan, vagy szokott-e olyan lenni, hogy azért vannak dolgok, amik még mindig Excelben vannak, és valamilyen oknál fogva nem is kerülnek, vagy kerülhetnek bele egy vállalatirányítási rendszer adatbázisába, de mégis a BI-ban ezeket az információkat használnak. Van, és azt gondolom, hogy ennek van is helye, ahogy említettem, tehát van olyan, hogy mondjuk tervadatokat rögzítenek például Excelben, értékesítési célokat rögzítenek Excelben. Nyilván ez is olyan, amit egyébként lehetne CRM rendszerbe, vagy lehetne ERP rendszerbe is rögzíteni, de valamiért mondjuk egy-egy ügyfél mondjuk így dönt. És akkor az Excelben lévő adatokat is be lehet dolgozni ebbe a így van. Reportba. Így van. Így van. Vagy az is lehet, hogyha mondjuk egy számlatükröt nézünk, akkor lehet törvényi megfeleltetés szempontjából gondolkozni, meg lehet olyan szempontból is, hogy én szeretnék egy saját speciális nézetet, és akkor többféle nézetet is ki lehet alakítani egyébként. És hogyha már így beszéltünk, ugye mondtad, hogy ha elég nagy cégem van, ha nincs nagy cégem, tehát hogy akkor is gondolkodhatok-e, érdemes-e gondolkodnom BI-ban, vagy ez egy nagyon drága dolog, vagy ezt hogy kell elképzelni, még milyen költségekből, most nyilván nem belemenve a részleteibe, csak hogy ki az, akinek már érdemes BI-ban dolgozni, kicsitől közép, nagy, tehát méretgazdaságosságban kérdezem ezt. Hogy... Én azt gondolom, hogy aki már használ valamilyen rendszert, gondolok itt akár egy webshopra, egy számlázó rendszerre, onnantól már érdemes lehet ebben gondolkoznia. Különösen érdemes akkor, hogyha többféle rendszert is használ. De nyilván, hogyha ERP-ról vagy CRM-ről beszélünk, akkor meg azt gondolom, hogy végképp érdemes. A költségek szempontjából most a Microsoftnak az árazásával vagyok jobban képen, ott azért van egy elég jó, én azt gondolom, egy elég jó belépő szint, ugye, amit például egy bizonyos Office licenszekhez is becsomagolt a Microsoft, és használható, és ezzel már a felhőszolgáltatást meg tudjuk kapni, és ezzel meg tudunk kapni olyan fontos funkciókat, mint a megosztásnak a kezelése, a jogosultság kezelése, az ütemezett frissítés például. Bizonyos AI funkciók is használhatók, nyilván ugye itt vannak olyan dolgok, amik, hogy úgy fogalmazzak, csak komolyabb licenszel elérhetők jelen pillanatban, de én úgy látom, hogy a Microsoft egyre inkább törekszik arra, hogy hát nyilván a prémiumabb termékeikbe helyezik be az új szolgáltatásokat, de bizonyos funkciókat ezek közül szépen lassan aztán leáramoltatnak a hívjuk alacsonyabb szintű licenszekbe is. Jól hangzik, hogy nem kell feltétlenül nekünk egy nagy enterprise cégnek lenni ahhoz, hogy akár BI megoldásokat használjunk. Szóba került még hogy mikhez lehet kapcsolódni. Nyilván mondtad, hogy Excel is, meg más rendszerek. Vannak-e itt korlátok, illetve kiemelnél-e bármit, amire nem biztos, hogy egy hétköznapi ember gondol, hogy honnan nyerhetünk még ki adatot? Hát alapvetően praktikusan mindenhonnan, ahol van API szolgáltatás, tehát van egy olyan interfész, amin keresztül adatokat ki tudunk nyerni, azoknak az adatait ki tudjuk olvasni, illetve emellett gondolkodhatunk fájlokba is, tehát hogyha valamilyen okból kifolyólag egy
egy robusztusabb rendszernek az adatbázisához nem férünk hozzá, de kapunk mondjuk arra lehetőséget, hogy ütemezetten kiexportált fájlok vannak, akkor ezeket is hatékonyan be lehet olvasni ezekbe a környezetekbe, illetve van olyan funkció, hogy mondjuk úgy egy szimpla weboldalon található adatot, információt is be lehet olvasni egy ilyen eszközzel. Akkor nem nagyon vannak korlátok, jól értem? Hát korlátok mindig vannak, de azt gondolom, hogy nagyon sok mindent meg tudunk oldani. Igen. Most van, ha nem is teljesen mondjuk BI-ja, ugye a Power Platform eszköztárával karöltve azért nagyon sok mindent meg tudunk oldani, azt gondolom. És egyébként még, ha már így szóba hoztam a Power Platformot, hadd tegyem hozzá azt, hogy egy fontos dolga ezeknek a riportoló rendszereknek, hogy ne csak elemezzük ezeket az információkat, hanem ugye cselekedjünk is. A Power Platform eszközeivel indítani is tudunk ilyen cselekvéseket, automatikus módon is akár ki tudunk írni feladatokat, létre tudunk hozni meetingeket, nagyon sok minden lehetőség kínálkozik arra, hogyha valamilyen cselekvést szeretnénk indítani az információk alapján. Kezdünk már nagyon túlmutatni magán a BI-on. Nagyjából egyébként az időnk vége felé járunk, amit terveztünk ma beszélgetni. Van-e olyan gondolat így a beszélgetés alapján, amit esetleg még megosztanál velem a hallgatókkal, nézőkkel, ami így benned maradt, vagy azt gondolod, hogy izgalmas lehet? Megmondom őszintén, nincsen a fejemben ilyen plusz gondolat most. Jó. Szerintem, amivel én gondoltam, vagy készültem a mai alkalomra, azt mindent érintettünk. Akkor én nagyon szépen köszönöm az idődet, a felkészülésedet és a szakértelmedet. Én mindenképpen tanultam a mai beszélgetésben, nagyon sok izgalmas és hasznos dolgot hallottam. Bízom benne, hogy ez a nézőinknek, hallgatóinknak is hasonlóan izgalmas volt. Azt mondom, hogy lehet még ilyen alkalom, akár BI témában is, illetve vannak más podcast adásaink is, hogyha valakinek tetszett, akkor nézze meg azokat is, illetve kövessetek bennünket, kommenteljetek, ha kérdéseitek vannak, kifejezetten örömmel vesszük, mert ha olyan kérdések jönnek, akkor szerintem akár egy újabb alkalommal összeülhetünk, és akár a mélyére mehetünk bizonyos témáknak, de így elsőre szerintem elég sok mindenről beszéltünk, én azt gondolom, úgyhogy köszönjük a figyelmet, és tartsatok velünk máskor is. Köszönjük a figyelmet. Sziasztok! Sziasztok!